Békés Csabán van egy Münich Ferenc szobor. Eltárs szobor. És valami táblát tettek a nyakába, tehát ilyen hibája volt, meg olyan, meg amolyan, ne részletezzük, mert elég kicsi volt a tábla. És hogy vigyék el onnan a szobrot, hát akkor intézkedtek, hogy tanácsok bementek, VB, KB, DB. Kié a Münich Ferenc szobor? 6. Ez még így nem vetődött föl. Az igazság, hogy mi nem is idevalósiak vagyunk. Tovább, népront, vagy mit tudom én. Ki az 6, mi nem is láttuk még. Ki van az nagy téren, ne akkor sem, mi arra nem járunk. Nekünk az kiesik, rendőrség. Hát valaki itt hagyhatta. Na ment a hülyítés egy héten keresztül, akkor aztán bevallották, addig még kell hazudni. Hát rááll a szád, vagy mi van? Még nem tudsz leállni. Bevallották, hogy hát a rendőrség spórót, nem ám államilag, spórót pénzből faragtatták a szobrot. Na most az az igazság, hogy mi kerti törpét rendeltünk. Csak a fejem marhára nem sikerült, azt mondta a Kovács Szidles eltárs, hogy ez meg szakasztott a Münich, aztán így ott maradt. Mi? Mindig a duma. Egyébként azt hallottad, hogyan nevezték el a Nádor utcát? Nádor utcában megy Münich Ferenc, meg egy ember. Mennek, azt mondja Münich. Te Árpád, vigyázz már a bőröndömre, amíg bemegyek a totózóba. Bemegy. Na, jön a rendőr. Ez meg kinek a cucca? Ez a Münich Ferenc utca. És kész. És már rajta is maradt. De hogy vannak ezek a dolgok? Vagy a másik. Ott egy másik szobrunk, nagy terünkön, nagy szobor. Itt sem mondták meg, hogy miről van szó. Ment a hülyítés. Képzeld el, ott a Lenin szobor, egyik nap jön a daru, Vaj éheli. Köpöm a témát, mi? Most, amikor el kéne felejteni a gyerekem. Na és képzeld el, jött a szöveg, hogy hát azért vittük, illetve odébb-dáb, dibdáb, mert a bronzot azt marhára eszi a rozsda. És ki van téve a minden idő, meg a minden viszontagságnak, és ami a rozsda szájából kiesik, rozsda, az meg kimarja a vörös márványt, fehér márvány, hagyjám, nem ért, vörös márvány, hát így, értem. Mentem haza Kőbányára, szűkebb hazámba, hát arra én egyszer-kétszer voltam már részeg. Jó van, te nem, jó van. Csak én. Hogy verjen ki a véres csepp. Na szóval megyek arra részegen, nekem ott vannak ilyen kis elfekvő helyeim. Hát ha a vándor megpihen, tudod, hogy ott tanultam meg te, hogy mi a centrifugális erő. Arra laktam, és arra kellett menni. Ja. Na, az egyik ilyen fekvő helyemen, hát te, kifekszik ott? Maga Lenin. Ott a vasöntőde, vagy vasolvasztó, vagy nem tudom mi, kerítésén, egy dong így el. Ha mondom, ment már valami. Lenin, ottan. Mi van, Iljics, bekaptál? Kérdez, akkor már a szöveg már mindjárt más volt. Már nem a rozsda, meg maga. Beolvasszuk. Azt hiszem, beolvasszuk, mert hát nem egy jó szobor. Lenin nem egy jó szobor. Miért? Mit csinált?
Nem egy jó szobor. Képzeld el, ha mondjuk egy évvel ezelőtt ezt innen a színpadról én mondom, hogy nem egy jó szobor. Már rég én állnék a helyén. Kitömve. Rolandék elkaptak volna, nyugodjál. Nem egy jó szobor, hát ilyen. Képzeld el, megtörtént, egy nagy szovjet kisváros. Hát ez így kell mondani, nem? A nagy októberi, a nagy januári, a nagy februári, a nagy péntek. Ja, az nem még. Tudod, mi a különbség a hegedű meg a nagy bőgő között? Semmi, csak a nagy bőgő Szovjetunióban végzett. Na, egy ilyen nagy szovjet kisváros, egy magyar testvérvárosnak küldött egy Lenin szobrot, hát mind a falat ennyi úgy körülött. Ajándékba. Tehát nem ingyen. És képzeld el, a kitűnő vasúti körülmények között a szobor megsérült. Ilyen gany lett a feje. Hát így nem lehet leleplezni a szobrot, édes Istenem. Na hívtak egy szobrász, hogy szoborja már meg a fejét, mert hát hogy néz ki. Kitűnő szobrász volt, és a sérülés helyére, a fejére faragott egy sapkát. Ó, ez már valami, kakpagyi vajettem, na és leleplezés. Képzeld el, szébálják le a szennyes, ott áll Lenin, és a fején van egy sapka. Az egyik, mert a másik meg a kezébe volt. Ahogy kő. Tudod? Ez egy ilyen szimbóleum, tudod? Hogy a kommunizmusban lehet két sapkád is. Ha be van törve a fejed, akkor már minden. Már minden lehet. Hát szóval alakulunk azért, nézd. Sok jó van, például lesz címer is. Hát ha valakinek ez régebben mondja, te hiszed? Nem, aztán most meg már lesz. Egy illető azt mondta, hogy nem kell a címerbe a korona, már a korona nem kell, mert a király ne gyűjjön vissza, mert a király, és nem kell a korona, mert a munkás kizsákmányolása, nem kell, ez ne gyűjjön vissza a király. Ne szarj be, elvtárskám, nem jön vissza a király. A franc se akarja, hogy visszajöjjön. Ne jöjjön vissza, de te se.